Kassa Tamás vagyok, üdvözlöm, lezárási specialista. Az a helyzet, hogy ez egy elég új terület itt Magyarországon, úgy gondolom, hogy én hoztam el ezt ide. Alapvetően arról van szó, hogy kinél maradjon a pénz. Az eladás és a lezárás az kettő párhuzamos folyamat, és ez a kettőt együtt hívnánk mondjuk értékesítésnek. Rengeteg mindent eladtam már életemben, nem kaptam érte semmit, se jutalékot, se köszönetet. Például megérkezik egy autóval, valakinek megtetszik, jövő héten ő is megveszi, de ki zárta le? És ki adta el? Én adtam el, de az zárta le, ahol a pénzt ott hagyták. A lezárás az nem az eladási folyamat utolsó lépése, hanem egy stratégia az elejétől a végéig, párhuzamosan követi az eladást, és úgy gondolom, hogy ez a legnagyobb félreértés, ami Magyarországon van. Még a 2004 előtti technika. Mondjuk sorrend, hogyan adjunk el, ezt tanították. Kapcsolatfelvétel, jégtörés, igényfelmérés, prezentáció, kifogáskezelés, zárás. Ez nem működik. Arra jöttem rá, hogy az értékesítést, ha szétosztjuk eladásra és lezárásra, akkor nem igazán lehet összemosni ezt a kettőt. De hogyha mégis össze akarnánk mosni, akkor azt mondhatnánk, hogy az eladás az első két lépés, a lezárás a 3, 4 és 5 lépés. Az eladás azt jelenteni, hogy megtaláljuk az illetőnek a vágyait, és megtaláljuk a problémáit. A lezárás pedig azt jelenti, hogy eltávolítjuk a félelmét, és kialakítunk egy tudatos vételi szándékot. Hogyha ezt jól csináljuk, akkor az illető úgy érzi, hogy ő vásárol, nem pedig úgy, hogy eladtak neki. A lezárás az nem azt jelenti, hogy erőszakkal rábírjuk valamire, amire nincsen szüksége. Hogy ez egy nagyon nagy félreértés, mert rengeteg olyan könyv jött be Magyarországra a rendszerváltásnál, amikor valamilyen szinten ezt sugalták. Hogy ezek ilyen pavlovi pszichiátrián alakultak, nem működik. A lezárás akkor jó, hogyha az illető azt érzi, hogy ténylegesen úgy kezelték, mintha a legjobb barátjától vásárolt volna, és az eladás folyamata az igazából a barátkozásnak a folyamata. A lezárás pedig annak a folyamata, hogy egy baráton a leginkább tudunk segíteni. Van egy barátja, nem mer neki menni egy vizsgának. Nem mer váltani egy munkahelyen, vagy nem mer kilépni egy rossz házasságból. Ahogy ráveszi erőn, hogy lépjen, váltson, az végül is az eladás és a lezárás folyamata lesz. Én ezt kielemeztem, és 5 franchise partneremmel az egész ország területén segítünk önnek abba díjtalan előadásokkal, hogy ezt megértse. Én 13 évig voltam értékesítő, úgyhogy nem tudtam, hogy mit csinálok. Sőt, értékesítési tréner is. Aztán eljöttem arra, hogy ez hogy áll össze. Egyik napról a másikra meg 5-ször így a saját bevételem, és el tudtam elérni több cégnél is, akár franchise partnereken keresztül, hogy eléggé a hasonló dolgok történjenek. Egyszerűen valami fenomenális az, amikor valaki tudatosságot visz abba, amit csinál. Tehát Magyarországon én úgy gondolom, nincsen értékesítési kultúra. 2 dolgot tudnak az értékesítők csinálni, akármennyi tréningen vettek részt. Árengedményt ad, azonnal gondolkodás nélkül, hogy elővesz egy prospektust és végigmutogatja. Hogyha részletesebben meg akarnánk nézni ezt, akkor azt mondhatnánk, hogy ahogy most csinálják, annak pont a fordítottját kéne tenni, ami végül is annyit jelent csak, leginkább abból a szempontból, hogy nem az előnyökkel kezdünk, hanem az előnyökkel fejezzük be. Az előnyöket én az 5. lépésnek raknám egy értékesítési folyamatban, nem pedig az elsőre. Hogyha egy magyar céget csinálja, hogy az előnyökről papolnak az értékesítői, akkor az értékesítőkre kifizetett pénz még marketingköltségként sem fog megtérülni. Egyébként az értékesítőket nem szokták a marketingköltségbe belevenni, pedig kéne. Én azt gondolom, hogy Magyarországon itt az ideje annak, hogy az értékesítők ne tönkre tegyék az ügyfeleket, hanem segítsenek nekik, mint arra nagyon sok jó példa is van, viszont eddig az igazán jó értékesítők azok a személyiségüknek köszönhetően adtak el, és nem feltétlenül azért, mert tudatosságot vittek ebbe. Én tagja vagyok a Magyar Értékesítők Szövetségének is, és a szövetséggel együtt, illetve a saját vállalkozásainkban és franchise partnerekkel az a célunk, hogy Magyarországon létrehozzunk egy tudatos értékesítési kultúrát. Szeretném, ha ön is részt venne ebbe.
A mostani gazdasági helyzetben úgy gondolom, hogy itt van az idő arra, hogy új alapokra helyezzük az értékesítésünket, ugyanis pont ez a két dolog, amiről beszéltem, hogy az árakat leengedjük, illetve mutogatjuk a prospektust, jutatott el minket oda, hogy a cégek csak az árral tudtak manipulálni, és olyan szinten levitték a minőséget és az árakat, hogy ez egy gazdasági világválságot okozott. Én természetesen ebben látom az okát, hogy nem tudunk eladni. Ha ön új alapokra helyezi most a cégét, és ebbe a új kezdésben tényleg megfogja az eladási és lezárási képességével azt, hogy ön piacvezetővé válhat, vagy elkezd futni a cél felé, és az első háromba benne lesz, akkor úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon neki kéne állni ezzel foglalkoznia. Kicsit olyan érzése van, mint amikor rendszerváltás volt, most van egy új rendszerváltás. A kérdés az az, hogy a piac hogyan rendeződik át. Megmarad, vagy nem marad meg? Sokat hoz ki ebből, vagy csak kullogni fog? Úgy gondolom, a döntés az öné, és ahogy Robert T. Kiyosaki is mondja a könyvébe, egy cégvezetőnek először értékesíteni kell megtanulnia. Ez volt az első adás, ez egy főleg cashcsinálónak szántuk, cashcsináló volt. A következő alkalommal részletesebben bele fogunk menni abba, hogy a lezárás mechanikái hogy működnek, és hogyan van az, hogy az előnyt a végén kell mondani, nem pedig az elején.